A szellemfiú. Öld meg. Rendben. Itt a nagy pillanat, a viadal legfontosabb mérkőzése. Toguro harcol Yusuke Uramesivel. Ha valamikor most biztosak lehetünk abban, hogy a harc a halálig fog tartani. Yusuke! Síri csend van a stadionban. Mindenki lélegzet visszafolytva vár. Toguro és Yusuke egyelőre csak méregetik egymást. Keresik egymás gyenge pontjait. Toguro? Várj egy percet. Sakio nagyúr meg mire készül? Csak nem akar harcolni! Ezt nem értem. Én sem. Csak nem ő akar megküzdeni Yusukéval. Megkaphatnám a mikrofont? Hogy nem? Tessék. Szeretnék fogadni a 4. küzdelem kimenetelére. Micsoda? Mi van? Fogadni akar? Szeretnék fogadni Toguro győzelmére a 4. menetben. Amit felteszek a győzelmére, az az életem. Az életét teszi fel rá. A laza fickó. Világos, mint a nap. Ezzel a meccsel akarja eldönteni az egész viadal kimenetelét. Nagyon okos. Aki a következő meccset megnyeri, annak a csapata kapjon 2 pontot egy helyet. Mert a következő harc lesz a legfontosabb, az egész viadal eme 2 harcos Toguro és Uramesi miatt került megrendezésre. Bár én vagyok a Toguro csapat kapitánya, tudom, hogy valójában a közönség nem rám kíváncsi, tehát íme az ajánlatom. A győztes egyből elnyeri a bajnoki címet és a jogot, hogy ítélkezzen a legyőzött felett és a csapatkapitány élete felett. Persze, ez csak akkor lehetséges, ha az ő csapatkapitányuk is elfogadja ezeket a feltételeket. Ennek elment az esze. Épesző ember nem fogad az életével. Rendben, elfogadom. Mi? Felteszem az életemet mégpedig Yusuke Uramesi győzelmére. Koemma! Ez a legkevesebb azok után, hogy belerángattalak ebbe. Ennyivel igazán tartozom. Ezt nem teheted, értem. De igen. Ami azt illeti, nagyon félek Sakiótól.
Már többször fogadott így az életére, és mint láthatod, eddig még egyszer sem veszítette el a fogadást. Nem az a fajta, aki sokat törődik a saját életével. Mégiscsak akkor kockáztat ennyit, ha nagyon biztos a sikerben, és ez nagyon veszélyessé teszi. Nincs mit tenni, el kell fogadnom a feltételeit. Minden áron meg kell állítani, és az egyetlen ember, aki képes erre, az te vagy, Yusuke. Ne hagyd cserben. A bírák bele fognak egyezni. De akkor Yusuke kezébe kerül mindannyiunk sorsa. Kérhetném a szíves figyelmüket? Amíg a bírák fontolóra veszik Sakio úr ajánlatát, elrendelték, hogy a viadal folytatását 10 percre függesszek fel. 10 perc múlva folytatódik a harc. Köszönöm! Megint csak az időt húzzák! Még sohasem vesztettem el olyan fogadást, ahol az életemet tettem a győzelemre. Ez a bizalom, Toguro. A te kezedbe helyezem a sorsomat, az én életemért harcolsz. Nagyon köszönöm ezt a bizalmat, de másokért harcolni nekem megalázó. Én csak is kizárólag önmagamért harcolok. És nem én vagyok az egyetlen. Uramesi is így csinálja. Ő is csak önmagáért küzd. Hidd el, tudom. Kérném a figyelmüket. Gondos mérlegelés után a versenybírák úgy határoztak, hogy elfogadják Sakio úr feltételeit, tehát a következő harc győztese 2 pontot kap, és vele együtt elnyeri a bajnoki címet is. Légy óvatos, Yusuke. Kérem a feleket, fáradjanak ide! Ha készen állnak, akkor kezdhetjük a küzdelmet! Harcra fel! Ez meg ki? Valaki nagyon jól szórakozik. Ez aztán a kellemetlen meglepetés, ugye, Yusuke Urameshi? Hogy lehetsz te még mindig életben, te kis görény? Elég csúnya sebeket okoztál neked. Tovább tartott a regenerálódás, mint hittem. Az idősebbik Toguro mégsem halt meg Kuwabara csapásától, és most újult erővel tért vissza, hogy bosszút álljon a vereségéért. Most már biztosan elveszíted a harcot, Urameshi? Az öcsém fél pillanat alatt elintéz. Addig sem fogod húzni, ameddig Genkai. Meghalsz! Hallgass! Hiába fiatalodott meg arra az időre, amíg az öcsémmel harcolt, így sem volt esélye. Szinte percek alatt vereséget szenvedett, és ő erősebb volt, mint te. Mit gondolsz? Te meddig bírod majd? Igen, Genkai csodálatosan szép lány volt fiatal korában. Szépsége mellett kitűnő és szinte legyőzhetetlen harcos volt. Még nekem is megtetszett ez a gyönyörű teremtés, de aztán megbénült és elvesztette minden varázsát. Urameshi, hidd el, az öcsém tulajdonképpen szánalomból ölte meg. De ne féljetek, hamarosan utána küldelek benneteket is. Te rohadék! Fékezd magad! Ne parancsolgass! Nyugi, már nem sokáig lesz itt. Mit mondasz? Van egy olyan érzésem, hogy mindjárt eltüntetik. Mi van? Na, mi legyek, öcsém? Rendelkezésedre állok, mint mindig. Láncsa kell, vagy kard, esetleg egy kis? Csak mondd meg, mit szeretnél, és rögtön megkapod. Együtt verhetetlenek vagyunk.
Tűnj el. Mit csináljak? Azt akarom, hogy tűnj el innen. Mondd meg, Weszdél! Eladtuk a lelkünket, hogy erősek legyünk, erre ellene fordul! Áruló! Már nem kell lesz. A lelkemet eladtam, de a büszkeségemet nem. Nincs szükségem segítségre. Egy ellen. Uramesi, így megfelel? Igen. Elérkezett a viadal legfontosabb mérkőzése. Yusuke végre bosszút állhat szeretetmestere haláláért. Toguro is biztosan mindent bele fog adni a küzdelembe. Az előző harcok ehhez képest csupán játékos civakodásnak fognak látszani. A sötét harcművészetek viadala a végéhez érkezett. Az állás 2-1 az Uramesi csapat javára. Ezért Sakio úgy döntött, hogy megváltoztatja a szabályokat. Így most, aki a 4. meccset megnyeri, azé lesz a bajnoki cím, és az ítélkezési jog a legyőzött élete felett. Titánok harca! Ez is eljött végül. A viadal utolsó mérkőzése. A csapatok legerősebb harcosai döntik majd el, kié lesz a bajnoki cím. Az ifjabbik Toguro és Yusuke Urameshi most a nagy leszámolásra készül. A bajnoki mérkőzés! Toguro harcol Urameshivel! Jó ég, annyira izgulok, hogy szinte folyik rólam a víz, a szívem a torkomban dobogál. Jaj, nagyon izgulok! Elérkezett az idő. Yusuke végre elláthatja a baját. De vigyázz! Adj bele mindent, Yusuke! Urameshi! Nem ajánlom, hogy felsülj, különben kibelezlek, világos? Légy óvatos. Győznöd kell. Épp időben! Csodás! Soha többé nem bízzuk rád a jegyeket, mert a végén úgy járunk, mint most. Lazíts már, Jean. Tegnap kicsit felöntöttem a garatra, és elfelejtettem, hová tettem. Elég. Mindjárt kezdődik az összecsapás Toguro és Urameshi között. Remek. Nem értem, mit nyafogsz, ide értünk, nem? Mázlink volt, Saku. Erről még nem kéne felvágnod. Rajta, élvezzük a küzdelmet, gyertek, keressünk egy jó helyet. És a bajnok Yusuke Urameshi! Ezek még élnek? Itt van az egész Rokujukai csapat, illetve majdnem az egész. Itt jó is lesz. Készen állnak, uraim? Akkor rendben! Rajta! Remélem elégedett vagy. De most próbára teszlek. Mutasd meg, hogy a legutóbbi ütésed nem csak szerencsés volt. Kezdjük rögtön 80%-on.
szörnyek elpárologtak az energiától! Apám! Togurónak olyan hatalmas a szellemi ereje, hogy a gyengébb szörnyek már az erő hullámaitól meghalnak. Ez az erő lassan engem is emészteni kezd. Maradjatok mindannyian mögöttem, én megvédelek titeket! A testéből kiáramló energia olyan, mint a tűz. Mindenkit eléget, aki csak hozzáér. Azonnal el kell tűnnünk innen! Na hát, falat emelt. Ezt nem értem. Miért vagyok még mindig ilyen nyugodt? Azt mondják, hogy addig nem érzel fájdalmat, amíg sérülések érnek. De vajon így van ez a félelemmel is? Elrúgta magát, mielőtt Toguro üthetett volna. Bocsánat. Azt hiszem, nem lenne tisztességes a részemről, hogyha innen támadnék. Jé, nem hittem volna, hogy marad benned emberség. Mindenit! Milyen elképesztő összecsapás bontakozik ki! A felek teljes erőből küzdenek! Ó, dehogy. Egyelőre még csak próbálgatják egymást. Ez még csak a bemelegítés volt. Most kezdődik a harc. E pokolba. Nem lett volna szabad átengednem Yusukének ezt a harcot. Yusuke eddig jól bírja, de Toguro most még csak játszadozik vele. Mit csinál majd, hogyha ez a dög tényleg nekiáll küzdeni? Na igen, de ne felejtsd el, hogy Yusukének ott van a Reigánja. Ha rosszul alakul a harc, akkor a Reigánt még mindig bevetheti. Igen, de a Reigánhoz nagy szellemi erő kell, és nem tudjuk, hogy Yusuke pillanatnyilag mennyivel rendelkezik. Látom, nem vagy ideges, Urameshi. Ez jó. Mutasd, mit tudsz. Használd a Genkai-tól kapott erőt ellenem. Jó. Te akartad.
Folytassák! Rajta! A két harcos egy rövid, de nagyon intenzív küzdelem után most farkas szemet néz egymással. Támadásra készülnek, és úgy látom, az első lövést Yusuke fogja leadni. Igen. A Reigant fogja használni. Rajta! Adj bele mindent, kölyök! Genkai erejével a hátad mögött csak elérsz valamit. Arra céloz ez a hústorony, hogy Urameshi Genkaitól kapta ezt az erőt? Így van. Genkai megérezte, hogy közeledik a halálának időpontja, ezért átadta Yusuke-nek az erejét. Tudta, hogy csak ő képes megfékezni Togurót. Mégis milyen erőt kapott tőle? Halvány lila gőzöm sincs róla. Ha Genkai átadta minden erejét Yusuke-nak, akkor nagyon erőssé válhatott. Talán még Toguro ellen is lesz esélye. Erre kíváncsi vagyok. Yusuke... Genkai, remélem látod ezt. Te jó ég! Urameshi legpusztítóbb fegyvere a Reigan. De most sokkal erősebb, mint a múltkor volt. Lőhetek vele. Egyszer sem hibázhatom el. Szóval a megfelelő pillanatra vár. Hát nem fogom megadni neki. Ez így túl könnyű. Mit szólnál, ha emelnénk a tétet? Most próbálkoznék. Most nem tudok félreugrani.
egyszerűen keresztülment a stadion falán, és magával vitte Togurót is. Aztán több kilométerre innen felrobbant, a Reigan erejét valami a sokszorosára növelte. Ez hihetetlen! Hol vagyok? Ki vagyok? Mi történt? Hé, látta valaki a kisasszonyt? Hol bujkál, kislány? Toguro a ringen kívül van. Jöjjön, tegye a dolgát és számolja ki, hogy mi győzünk. Nincs is semmiféle ring, nagy okos. A francba! Megsemmisült a ring! Ez már nem egy szimpla bajnoki mérkőzés, Kuwabara. Csak akkor lesz vége, ha egyikük meghal. Láttátok, mekkora ereje volt? Még jó, hogy ellenünk nem vetette be ezt az iszonyatot. Jól beszélsz, barátom. A világ összes piája sem adhatott volna annyi erőt, amivel egy ilyen támadást kivéthettem volna. De hogy erősödhetett meg ennyire? Milyen edzéssel lehet ilyen hatalmas fejlődést elérni? Szép lövés volt, most aztán megbosszultad Genkai halálát! Az biztos, hogy még maga Toguro sem volt képes ellenállni egy ilyen támadásnak. Annyi biztos, hogy Yusuke Reigánja telibe találta Togurót. Olyan gyors volt, hogy még védekezni sem volt ideje. De ha Toguro megúszta, akkor nekünk annyi. Hé, ne légy már ilyen borulátó hülyej! Szerinted tényleg van egy cseppnyi esélye is annak, hogy Toguro ezt túlélte? Mert szerintem nincs. Szánalmas lövés. Azt hittem, legalább megkarcol. Ez valami rémálom. Még egy karcolás sincs rajta. Ez nem igaz. Ez nagyon rossz. És Toguro, akit a Reigan kirepített a stadionból, visszatért a napszemüvege nélkül. Végre láthatjuk a szemét, amiből olyan hidegség árad, hogy mentem meg vagyok. Micsoda rettenetes ereje van! Ez nem lehet. A szellemi erejének kisugárzásával összezúzta a pajzsomat. Még csak az ereje 80%-át használja, és már is akkora előnyben van velem szemben. Kár volt, jó küzdelemben reménykedtem. Még csak 80%-on vagyok, de te már is tehetetlen vagy, Yusuke. Még csak nem is kell felmennem 100%-ra. Meg tudlak ölni 80%-on is.
még Genkai ereje sem volt elég ahhoz, hogy Togoron egy kis karcolást is ejtsen. Yusuke nagyon kiszolgáltatott helyzetbe került, hiszen egy Reigánt már elhasznált. De az hatástalan volt. Van még kiút ebből a pocsék helyzetből? Vagy Yusukének már is befellegzett? A mindent eldöntő küzdelem Toguro és Yusuke között nem alakul valami jól hőseink számára. Még a Genkai erejével felerősített Reigán is képtelen volt megsebesíteni Togorót, aki még nem is mozgósította minden erejét. Most mihez kezd Yusuke? Kár volt reménykednem. Semmi esélyed ellenem. Erőnek erejével. Most mit csináljak? Egy mozdulattal elsöpörte a pajzsomat. Csak az ereje 80%-át használja, és már is teljesen tehetetlen vagyok. Azt hittem, méltó ellenfélre találtam. De tévedtem. Még arra sem vagy méltó, hogy minden erőmet bevessem ellened. 80%-on is gond nélkül meg tudlak ölni. Egy percet sincs hátra, Urameshi. Ez csak valami rossz álom. Telébe kapta a Reigán, mégis sértetlenül megúszta. Akár fel is adhatja a harcot. Nem fogja. Rosszul látok, vagy tényleg sértetlen? Az a lövés legalább 3-szor olyan erős volt, mint az, amit én kaptam. Jól látod. Toguro egy karcolás nélkül megúszta. Nagy bajban van. Aha, ha a Reigán teljesen hatástalan volt, akkor Yusukének kampec. Urameshi minden erejét beleadta abba a lövésbe. Togurót azonban még ez sem sebezte meg. Talán nem túlzok, ha azt mondom, hogy ezzel Urameshi esélye a győzelemre a nullára zuhant. Hölgyem, kérem, ne beszéljen így Yusukéről, még győzhet. Én nem így látom, mister. Túl sok remény valóban nincs, de elképzelhető, hogy Yusukénak még van egy nagyszerű terve, amivel leverheti ezt a Toguro fickót. Igen, ez az, biztosan van egy tartalékterve. Igen? Milyen ez a tartalékterv? Hát, arról fogalmam sincs. Akkor ne jártassa a lepénylesőt. Nem tetszik, ahogy néz, kisasszony. Alábecsültelek téged. Utoljára. Mi van? Nolán, Urameshi levette bal kezéről a karvédőjét, és úgy látom, na hát, valami különös energia árad a csuklójából. Jé, mégiscsak van egy titkos terve. Szerintetek miért világít Yusuke csuklója úgy, mint egy lámpa? No csak, szellembékjók, le vagyok nyűgözve. Menten lehidalok! Yusuke végig meg volt bilincselve, mint egy veszélyes bűnöző! Egészen idáig megbilincselve harcolt. Elképesztő. Szerintem inkább ostobaság. Értem, ez is része a Genkai által ráhagyott örökségnek. Miért beszélsz már megint rébuszokban? Mielőtt elindulnál, van még valami, amit fel kell venned. Nyújtsd előre mindkét kezed. Tessék, így jó? Yukoai. Yaminai. Yukoai. Mi a jó fene ehhez? És miért ilyen rohadt nehéz?
Ez is a szellemi erő fejlesztésének egyik módja. Úgy hívják, szellembéklyó. Olyan, mintha 2 20 kilós mágnes lenne a csuklómon. Úgy sem tudod szétválasztani, buta kölyök. Az izmaid most semmit sem érnek. Csak is a szellemi erőt segítségével tudod szétválasztani. A szellemi erőmmel? Pontosan. Emlékszel, mit tanítottam neked? A szellemi teljesen más, mint a fizikai erő. Mégsem létezhetnek egymás nélkül. Koncentrálnom kell, értettem. Állandóan erre kell koncentrálnom, és nem tudok majd edzeni. Pedig edzened kell, különben meghalsz. Addig aludni sem fogsz tudni, amíg meg nem szokod, hogy rajtad van. Tehát ez lesz az edzésed első teljesítésre váró feladata. Hozzá kell szoknod a bilincshez. Meg fogom mondani a békjót feloldó varázsigét, de a helyedben csak a legutolsó esetben oldanám fel, amikor már semmi más nem segíthet. Yusuke, ugye tudni fogod, mikor jön el a megfelelő pillanat? Most jött el az a bizonyos pillanat. Ante! Micsoda energia! Most már biztosan olyan erős, mint Toguro. Egy óriási kék főnixmadár emelkedett fel a fénylő bilincsből, és most visszaszáll Uramesihez. Mondtam, hogy van egy terve! Szóhoz sem jutok. De jó ég! Már örülök, hogy kiestünk a versenyből. A mindenit, ide egy üveg piát, azt hiszem kábrázik a szemen. Ha ezt használta volna ellenünk, már rég alulról szagolnánk az ibolyát. Még soha életemben nem éreztem ekkora szellemi erőt. Ez Genkai hagyatéka, most már 1000%, hogy Yusuke fog győzni. Igazad van. Ne nagyon örüljetek, Yusuke még nem nyerte meg a harcot. Azt képzelted, hogy legyőzhetsz engem, ha az a béklyó rajtad van? Ez már bőven felér egy személyes sértéssel. Bocsánat. Megölni akartalak, nem megsérteni. Sértő, ha ennyire alábecsülik az embert. Na mindegy. Nem vagyok az a sértődős fajta, de ezért megfizetsz. Hová tűnt? Kiütötte Togurót! Kiütötte az izomhegyet! Yusuke olyan sebességgel sorozza, hogy Toguro még védekezni sem tud ellene. Ez az! Adj neki, Uramesi! Mit csinál? Bolond! Hé!
Mi a fene folyik odalent? Uramesi folyamatosan sorozta a földre került Togurót, de aztán minden ok nélkül visszalépett, pedig nyerőhelyzetben volt. Dehogy minden ok nélkül. Toguró szeméből a halál tükröződött vissza. Most mi van? Ez nekem magas. Toguró úgy néz ki, mintha leeresztették volna, mint egy léggömb. Lehet, hogy Uramesi akkora sérülést okozott neki, hogy nem tud már koncentrálni. Megbénultam. Urrá lett rajtam a félelem, mintha egy hatalmas szökőárhullám tartana felém. Igen, én is ugyanígy érzek. Na végre. Egy méltó ellenfél. Mozgósítanom kell minden erőmet. Felmegyek 100%-ra. Ot mondott, mindenki vonuljon fedezékbe, ha kedves az élete. Toguró a maximumra kapcsolt. Toguró a csúcson. Minden csepp erejét mozgósítja az Uramesi elleni harchoz, ami hihetetlenül látványos. Lányok, nehogy megmozduljatok! A szellemi energiahullámok olyan erősek, hogy akihez hozzáérnek, az azonnal elhamvasztják. Mi van? Miért lett hirtelen ilyen sötét? Vigyázz, Yusuke! Nézzétek! Ilyet még nem láttam. Ez nem igaz. Ez biztosan egy rossz álom.
Ez az iszonyat valamikor ember volt. Urameshi! Mire vársz még? Támad meg, mielőtt eléri a 100%-ot, különben fasírtot csinál belőled! Képtelen vagyok rá. De miért? Nem azért, mert félek tőle. Sokkal inkább, mert látni akarom, mire képes. Ez a 100%. A rohadt életbe. Elérte a maximumot, Jézusom! Ennyi volt. Yusukének befellegzett. Ugye csak viccelsz? Nem, ezt nem mondhatod komolyan. Yusukének sikerülni fog, tudom. Tudom. Az én Yusukémnek sikerülni fog. És Toguro mozgósította az ereje 100%-át. Azzal, hogy átalakult, nem csak a külseje rémisz több, de az átalakulás során az energia hullámai végeztek a közönség közel egy negyedével. Szerintem sokkal többel. Féltem egy kicsit, amikor nem éreztem ennek az alapnak az erejét. De ha érezném a testéből kiáramló szellemi erőt, akkor menten szétrobbanna a fejem. Lehet, hogy nagy hiba volt elfogadni Sakio feltételeit. Félek, ha Yusuke többet tanulhatott volna Genkaitól, akkor sem lenne esélye. Mi? Mi volt az? Nem tudom, de Yusuke elszállt az erejétől. Ezt nem hiszem el. Egyetlen pöccintéssel olyan légáramlatot küldött felém, ami egy puskagolyó erejével ért fel. Jó pofa, nem? Lássuk, ki tudod-e védeni a sorozatot. Ki kell találnom valamit. Ezt nem fogom sokáig bírni. Ha elfogy az erőm, olyan leszek, mint a szita. Toguro roppant erejű támadásokat indított Urameshi ellen, aki kénytelen volt védekezni, és most el is tűnt a szemem elől. Vajon megúszta? Mi? Szemét mocsok! Adj bele mindent abba a lövésbe, mert könnyen lehet, hogy most támadhatsz utoljára. Ne becsülj alá! Nem is védekezett. A Reigan ismét csődöt mondott. Valami hiányzik a szemedből, Urameshi. Látnom kéne valamit benne, de nem látom. Tudod mit? A félelmet, Urameshi. Vajon mi lehet ennek az oka? Talán még mindig azt hiszed, hogy élve kerülsz ki a harcunkból?
Toguro mozgósította minden erejét, és egy iszonyatos izomszörnyé változott. Ereje, gyorsasága és szellemi ereje jóval meghaladja Yusukéjét. Van még valami halvány remény a győzelemre. Toguro és Yusuke egymást nem kímélve harcolnak a bajnoki címért. Hol az egyik, hol a másik van fölényben. Miután Toguro is nagyon élvezi a harcot, úgy dönt, hogy mozgósítja minden erejét, és még az előzőnél is rosszabb külsőt ér. Yusuke azonban itt már nem bír vele. Több a soknál! Toguro ütésétől Uramesi felrepült egészen a 3. emeletig. A mindenit vajon lábra tud még állni ezek után? Meddig játszadozol még, Uramesi? Mozgósítottam minden erőmet a harc kedvéért, de te továbbra is visszafogod magad. Most úgy is el tudnálak intézni, ha csak az egyik kezemet használnám. De így nem lenne benne semmi élvezet, csak az időmet pocsékolnám. Egyet értesz? Tudom, hogy a Genkai-tól kapott erővel ennél sokkal többre is képes vagy. Ezért mozgósítottam az erőmet. A legkevesebb, amit ezek után megtehetnél, hogy nem fogod vissza magad. Legyen élvezetes a küzdelem. Ennek van értelme. Csak mert ő élvezi a vérontást, még nem kéne másokat is erre kényszeríteni. Ösztönből teszi. Az ösztönei súgják, hogy minden erejével harcoljon. Ösztönből? Ugyan, dehogy is. Azért harcolok, mert nagyon élvezem. Azt csinálom, amit szeretek, és azt szeretem, amit csinálok. A harc számomra az élet része. Ugyanúgy szükségem van rá, mint másoknak a levegőre. Megmutatom, mire gondolok. Magába szívja a szörnyek lelkét, akiket korábban megölt. Felfalja a szörnyek lelkét! Undorító fények. Ha 100%-on harcolok, hamar megéhezem, és akkor bizony ennem kell. És nincs táplálóbb a frissen megölt szörnyek lelkénél. Úgy satszolom, 20 perc sem kell hozzá, hogy a stadionban maradtakból kiszívjam a lelket. Persze, ha nagyon akarnád, megállíthatnál. Vagy meg akarod várni, amíg kiszívom a barátaid lelkét is? Rio! Ez megőrült! Mi nem ártottunk neki! Miért nem maradtam inkább otthon? A nézők pánikba estek, és most menekülnek kifelé a stadionból, mert félnek, hogy Toguro az ő lelküket is elragadja. Óriási káosz van a stadionban. A szemétláda. Mások lelkével tömi meg magát. Vigyázz, nehogy kilépj a pajzs alól. Ha kilépsz alóla, te is könnyen elveszítheted a lelkedet. Ugyan miért menekültek, hiszen most jön még csak a java. Legalább kapunk némi kárpótlást a lelkükkel.
Nem vagyunk áldozati bárányok, ezt megkeserüli! Vissza a helyetekre, nyomorultak. Élvezzétek inkább a két szörnyetek közti összecsapást. Én nem vagyok semmi. Nem vagyok olyan, mint te! Nocsak, most már dühös vagy? Ha a harag erőt ad neked, akkor az lesz a legjobb, ha feldühítelek. Ez a bacsot a lelkünket akarja! Ha Uramesi veszít, nekünk végig! Ez az Uramesi! Nyitd ki a macska! Szedd szét azt az izomgépet! Gerinctelen népség. Köpönyek forgatók. Még mindig csak játszol, ugye? Jaj, ne, Yusuke! Keiko, maradj itt! Nem, ez nem lehet. Ez nem lehet a valóság. Alig néhány nappal ezelőtt Yusukéval még csak közönséges iskolások voltunk. Igaz, hogy elég gyakran az idegeimre ment a bohóckodásával, de mégis élveztem, hogy törődik velem, én meg vele. Szerettem ezt az életet. Minden vele járó bonyodalom ellenére. Már csak visszamehetnénk oda, úgy hiányzik. Amíg tartott, azt hittem, sosem ér véget. Minden nap együtt leszünk, csak mi ketten. Yusuke mindig mellettem lesz. De most lehet, hogy Yusuke tényleg örökre itt hagy. Tudom, ez csupán egy álom. Egy rossz álom, aminek mindjárt vége. És akkor hazamehetünk. Kérlek, Yusuke, menjünk haza. Úgy hiányzol. Menjünk haza. Yusuke! Keiko! Yusuke! Nem kísérsz haza? Nem érek rá, el kell látnom pár taknyos kölyök baját. Szia! Azt már nem, velem jössz! Hé! Felejtsd el, nem építek neked kastélyt az erdőbe! Gyere vissza! Gyere! Kapj el, ha tudsz! Látod, mondtam, hogy ne itt szaladgálj, tök sírsz. Gyere, Yusuke, menjünk haza, későre jár. Oké. Innen már nincs visszaút, Uramesi. Na, mi a helyzet? Nem tudunk mozogni? Hagyd már ezt a makacs ellenállást, és engedd szabadjára a haragodat. Toguro szellemi ereje csak úgy emészti a nézőket, és aki feldobja a talpát, annak elnyeli a lelkét is. Fogalmam sincs, meddig tudok még önökhöz beszélni, de érzem, hogy nekem is egyre fogy az erő. Védőpajzsot? Nem emlékszik, megígérte, hogy iszik velem egyet a fiatal után. Igen. Nálad minden rendben, Rinku fiam? Igen. Yusuke! Most nem mehetsz oda. Térj magadhoz, Keiko, kérlek. Tudom, hogy nehéz, de kérlek, maradj itt, és ne aggódj. Ha odamész, azzal megzavarod Yusuke koncentrációját, és akkor biztosan meghal. Nem akar csalódást okozni Genkai-nak azzal, hogy veszít. Ennyi, nem hiszek a szememnek. Ez nem lehet igaz. Genkai nem lehet itt.
Ha felmegyek 100%-ra, akkor még a személyiségem is megváltozik. Bármire hajlandó vagyok egy jó küzdelemért. Még erre is! A következő nem megy mellé. Csalódás vagy, Uram Esély. Azt reméltem benned megtalálom a harcost, aki méltó ellenfelem lehet, de mégsem. Csak az időmet vesztegettem rád, úgyhogy most pusztulnod kell. A francba. Akár fel is adhatom. Ne, Yusuke teljesen tehetetlen. Toguro már nem önmaga. Ki akarja hozni a haragot a barátotokból? Toguro túl erős. Sajnos nincs más választásunk. Jaj, ne! Elvesztünk! Uramesi sem tudja legyőzni ezt a dögöt, mind itt fogunk meghalni! Miért nem lettem inkább könyvelő vagy fotómodell? Egyik sem lehet ilyen veszélyes, mint ez. Pedig alig múltam 20. Ilyen fiatalon meghalni. Nagyon kérlek, ne beszélj így! Megrémített szegény Keikót! Yukina, Botán! Remélem képesek vagytok védőfalat emelni magatok köré. Tudtam, hogy te vagy az! Te vagy Genkai mester? Nem értem, hogy kerül ő ide? Genkai lelke átvette Pú teste felett az irányítást. Elnézést kérek, hogy beleavatkozok a küzdelmetekbe. Lehet, hogy hülye vagyok, de mintha Genkai hangját hallanám. Toguro, ha tényleg látni akarod, Yusuke mekkora erőt kapott tőlem, megmondom, mit kell tenned. Nagyon egyszerű. Meg kell ölnöd valakit Yusuke barátai közül. De Genkai, hogy mondhatsz ilyet? Egyedül nem képes felszínre hozni ezt a hatalmas erőt, motiválásra van szüksége. És mi lehet ösztönzőbb annál, mintha látja, hogy az egyik jó barátja meghal miatta. Elment az eszed, te vénboszorkány! Ha így folytatjátok, mindenki meg fog halni. Most mondd meg, nem jó üzlet, ha egy élet árán megmentheted az összes többit? Mekkora legyen a vesztesség, kicsi vagy nagy? Állj, te szemét! Szóval végig kihasználtál, mi? Csak arra kellettem, hogy bosszút álljak Togurón, mert te már képtelen voltál rá! Álszent féreg vagy, takarodj a szemem elől! Yusuke, talán elfelejtetted, hogy sorsod elől nem futhatsz el. Az a sorsod, hogy megküzdj Toguróval, és ehhez ki kell hoznod magadból a maximumot. Már korábban sejtettem, hogy ösztönzésre lesz szükséged, de nem volt ötletem, hogy mivel motiválhatnálak. A furcsa tollas kis barátod azonban nagyszerű ötletet adott. Hálás köszönet érte. Elfogadom a javaslatát. Hagyd őket! Legyen mondjuk ő, a vörös hajú. Mit szólsz? A haláloddal feltüzelheted Uramesit.
Nemes célért, a küzdelemért most meghalsz. Hagyd békén, Kuva barát! Fogj le! Rohadék! Ha megtámad bennünket, együtt kell harcolnunk ellene. Puszta kézzel. Ha jól emlékszem, minden erődet felemésztette az a növény. Téged meg a fekete sárkány nullázott le, nem igaz? Vagy inkább elfutnál? Dehogy futok el. Harcolok, amíg van bennem erő. Genkai, miért mondtál ilyet? Tényleg nem lehet más módon legyőzni ezt a szörnyeteget? Ne légy türelmetlen. Rögtön jövök. Uramesi, szánalmas vagy. Készülj! Nem! Maradjatok veszteg! Kuvabara! Vissza! Meg akarod öletni magad? Esküszöm, te annál is hülyébb vagy, mint amilyennek látszol. Ha? Te Kuama, nem féltél kockára tenni az életedet Uramesiért. Most bebizonyítom, hogy én sem félek kockáztatni. Semmi esélyed. És akkor mi van? Nagyon jól tudjátok, hogy mennyire utálok veszíteni. Kurama és hülye! Maradjatok itt! Majd én megmutatom még hozzá mindenkinek, hogy Kuvabara nem hátrál meg! És ha meg kell halnia, hát halljon meg harc közben! Ne, Kuvabara! Uramesi! Ígérd meg, hogy megölöd. Ne legyen értelmetlen halálom. Kuvabara! Tarts ki! Kuvabara! Nos, ennyi elég? Vagy folytassam tovább a gyilkolást? Elég dühös vagy már, Uramesi? Ha nem, akkor csak szólj, és már is megyek a következőért. Ez nem lehet igaz. Félelmet érzek. Szánalmas vagyok. Nem tudtam megmenteni a barátom életét. Megváltozott az aurája. Yusuke aurájából eltűnt minden emberi érzés. Az aurája olyan hideg lett, akár a jég.
Nincs kegyelem. Ezt nem tudom megbocsátani önmagamnak. Pokorra küldelek. Végre valami izgalmas. Kuwabara halálával Yusuke eluralkodott a harag, és ez hatalmas erőt adott neki. De a kérdés továbbra is fennáll. Elég lesz-e ez az erő Toguro legyőzéséhez? Toguro maximális erőbedobással küzd, ami ellen Yusuke tehetetlen, de még meg tudja őrizni a hidegvérét. Abban a reményben, hogy a dühtől Yusuke erősebb lesz, Toguro kíméletlenül lesújt Kuwabarára. Yusuke elvesztette a hidegvérét, és már csak a gyűlöletre koncentrál. Öld meg! Ne legyen értelmetlen a halálunk! A végső roham! Elég volt? Vagy folytassam tovább a gyilkolást? Dühös vagy már, Urameshi? Ha nem, akkor csak szólj, és már is megyek a következőért. A mindenit. Ez nem lehet igaz. Félelmet érzek. Szánalmas vagyok. Képtelen voltam megmenteni a barátom életét. Mi lehet ez? Ez nem is Yusuke aurája. Ez hihetetlen, de mintha Urameshi aurája megváltozott volna. Olyan, mintha lelkeket bocsátanak ki a testéből. Yusuke. Kuwabara halála elvette az eszét. Tisztán érzem, hogy valami megváltozik Yusuke testében. Kuwabara halála a felszínre hozta Yusuke rejtett erejét. megölték, én talán nem számítok? Jöjjön a kisasszony! Miért nem folyton a fejemre esnem? Én vagyok Kuwabara. Megmutatom, hogy igazi férfi vagyok. Figyelj, Urameshi, öld meg! Nincs kegyelem. Ezt sosem tudom megbocsátani. Hogy hagyhattam cserben a legjobb barátomat? Félek. Beismerem, hogy félek. Ennek örülök. Nagyon tetszik, hogy kétesélyes a küzdelem. Na végre. Korán sem biztos, hogy én fogok győzni, és ez nagyon élvezetessé teszi a küzdelmet. Csodálatos ez az érzés. Majd libabőrös leszek az izgalomtól. Ugye te is élvezed ezt a helyzetet, Urameshi? Kár letagadnod, tudom, mit érzel. Elmondhatatlanul hálás vagyok neked. Erős vagy, pont olyan vagy, mint én. Te is a harcnak élsz. Nem igaz, nem vagyok olyan, mint te. Csak áltatod magad.
edzése telébe találta Uramesi, aki végigcsúszott a fél porondon, és csak a palánk állította meg. Kelj fel! Látom a szemedben, hogy ez nem fáj. Nem én növeltem tovább az erőmet, hanem a tiéd nőtt. Most már nem érzel fájdalmat, mert közel egyenlők vagyunk. Ha nem ez a hatalom, akkor mondd meg nekem, hogy mi? Valóban nem éreztem fájdalmat, amikor megütöttél. Én ezt nem tudom elhinni. Toguro és Yusuke ereje teljesen egyenlő lett. Igen, de az erejük természete is teljesen más. Ilyet még nem láttam. Folyamatosan változik az aurájuk. A két aura, mintha keveredne egymással. Mi fog ebből kisülni? Én tudom, Yusuke fog győzedelmeskedni. Az aurája bizalommal tölt el engem. Én csak ürességet érzek. Uramesi aurája olyan, mint egy fekete lyuk, ami elnyel mindent. Még nem tudta feldolgozni a történteket. Nem tud megbocsájtani magának. Hiába lett erősebb, mardosabb bűntudat. Ameddig azon túl nem lép, nem lehet esélye. Uramesi, látom fájdalomgyötör. A fájdalom olyan, mint a gyerekbetegség. Ha egyszer túlléptél rajta, többet nem jön vissza. Ne rágódj a saját tehetetlenségeden. Csak úgy lehetsz erősebb, erősebb és erősebb. Te is akarod a hatalmat, nem? Mindennél jobban vágysz rá. Itt az idő! Most a tiéd lehet. Látod, olyan vagy, mint én! Nem vagyok olyan, mint te. A hatalom nem minden. Mi lehetne fontosabb? A barátaim. Mert nélkülük most nem lennék ott, ahol vagyok. Ostobaság! Semmi más, csak ostobaság! Nincs szükséged senki másra, csak önmagadra! Úgy látom, nem volt elég egy barátodat megölnöm. Meg kell ölnöm még egyet! Ereszel. Tudod, valahol a szívem mélyén tisztelnek. Bár nem tudtam, ki vagy. Sőt, még egy kicsit irigyeltelek is. De aztán eszembe jutott, amit Genkai mondott. Hogy ne legyek olyan, mint te. Ne dobjak el mindent a hatalomért, ahogy te tetted. Pedig ez a helyes út. Ó, nem, ez nem. Genkai mindent elmesélt. Toguro azt kívánta a győzelem után, hogy szörnyé változhasson. Meg akarta őrizni az erejét örök időkig. Yusuke, a kor ellen nem szabad küzdeni, bele kell törődni. Ő erre nem volt hajlandó, inkább eldobta mindazt, ami egy embernek fontos. A lelkét, a barátait, a büszkeségét, mindent. Még a barátait is? Ne kövesd el ezt a hibát, amit ő, Yusuke. Ne feledd, hogy nem vagy egyedül. Ezt soha ne feledd. Most már tudom, mit nyertél azon, amit annak idején eldobtál magadtól. Egy nagy semmit! Mindjárt be is bizonyítom. Yusuke! Úgy látom, sikerült neki. Azt hiszed, Genkai útja helyes, Uramesi? Úgy sosem leszel olyan erős, mint én. Soha többé nem fogsz senkit megölni, Toguro. Itt és most végzek veled. Mutasd, mit tudsz.
A mindenségit. Rá sem ismerek Yusuke-ra. Ez nem semmi. Uramesi egyetlen ütésétől Toguro végig szánkozott a stadion porondján, és rögtön utána kapott egy újabb lövést is. Ezt azért biztos nem úszta meg sértetlenül. Szép ütés volt. És még szebb találat. Igen, Yusuke erőre kapott. A következő lövés végez veled. Bele fogom adni minden erőmet, a lelkemet és a dühömet is. Te is adj bele mindent a védekezésbe, mert különben elveszel. Bosszút fogok állni rajtad Kuwabara haláláért. Toguro egy mozdulattal visszatette a fejét az eredeti helyére. Ilyen nincs. Jaj, félek, hogy Toguro egyáltalán nem sérült meg. De én kezdek félni. Na, Toguro, az ütközet, amire vártál, most végre elérkezett. Ez a tekintet. Számtalan ellenfelem arcán láttam már. Mind azt hitték, hogy le tudnak győzni, de tévedtek. Alig egy maroknyian élték túl a velem való találkozást, és azok közül is, akik túlélték, csak néhányan voltak képesek utána valaha is harcolni. De ezt egyikük sem látta még! Mit csinál? Toguro ismét megváltoztatja az alakját, ez észveszejtő. Legvégső és a legerősebb formám. Na hát. Ha valaminek a mesterévé akarsz válni, akkor egy másikról végleg le kell mondanod. Sosem lehetsz a legjobb, ha nem vagy képes lemondani valamiről. Úgy érted, hogy dobjak el valamit? Ez nem a helyes út. Miért nem? Mert te is ezt tetted. Eladtad a lelkedet. Gyáván elfutottál a sorsod elől. A sorsodat nem kerülheted el. Senki sem kerülheti el. Holtgyerekek, adjatok erőt. Adjatok erőt, hogy legyőzhessem. Nem baj, ha utána meghalok. Be kell bizonyítanom, hogy tévedett. Mi az? Olyan, mint a Reigán, csak erősebb. Minden erejüket mozgósították. Reménykedjünk abban, hogy Yusuke megúszza valahogy. Valaki mentsen meg! Bármi történjék, egyikük meghal. Ez már nem egyszerű szellemi erő. Mindketten túlfeszítik a húr. Nagy veszélybe sodorták magukat. A támadás könnyen végezhet mindkettővel. Yusuke! Ragadj meg! Reigán! Nem bírja visszatartani. Most kényszerült először védekezésre.
Raigán lövése továbbra is tolja el Togurót. Igen, de ha valami csoda folytán Toguró kivédi ezt, akkor Yusuke már képtelen lesz ellenállni neki. Gyerünk, intézd el a pérget! Ennek annyi. Vége, nekünk befellegzett! Ez az őrült végezni fog velünk! Hogy tudnám kifejezni a hálámat? Megmutattad nekem, mit jelent a maximumot nyújtani. Toguro! Ez történik, ha átlépjük a tűrés határt. Ha másokért harcolsz, akkor sokkal többet is ki tudsz hozni magadból. Most már értem. Köszönöm, hogy megtanítottál erre. Most ki nyert? Yusuke! Yusuke! Hé, hol a Gina? Sikerült! Nagyszerű! Igen. Sikerült! Yusuke győzött! Ó, győzött! És a bajnok Yusuke Urameshi! Magyar hangok. Gerő Gábor, Vadász Bea, Gáspár András, Rohatis Andrea, Seder Gábor, Zsigmond Tamara, Mózer Károly, Lukácsi József, Erdélyi Mari, Ince Ildikó. Magyar szöveg Krajcsi Judit. Hangmérnök Siffert László. Gyártásvezető Nagy Zoltán. Szinkronrendező Marton Bernadett. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Hangkép szinkroncsoport készítette.
窓を叩くから夜の